Hello! Nagyon sok szeretettel köszöntelek a csatornámon, örülök, hogy itt vagy, nagy örömömre szolgál. Ma egy olyan csirke lesz bemutatva, egy ilyen grillcsirkeszerű, de sütőben természetesen. A receptemnek azt a nevet adnám, hogy nincs időm főzni, nincs időm, mert más dolgom is van. Teszek hozzá kelbimbót, vöröshagyma, fokhagyma, krumpli, egy ilyen készen kapható, kivételesen készen kapható grill csirkefűszer keverék, étolaj lesz hozzá, egy kis majoranna, az csak azért, hogy egy kicsit intenzívebb legyen, és só természetesen még azt teszek hozzá. Én azt szeretem a csirkébe, a grill csirkébe, hogyha egy picit sósabb. Na tehát akkor nagyon egyszerű az eljárás. A grill pálcba teszek bele olajat, így, mert ezt majd rá fogom kenni, és így. Szeretem, hogyha intenzíven fűszeres a csirke, és akkor hozzáteszem a majorannát is, egy nagyon keveset, így. Így szépen, és még egy pici olajat teszek hozzá, és tulajdonképpen mindent egybe fogok megsütni, és akkor így. És akkor szépen bekenem ezzel a páccal, illetve ezzel a fűszerkeverékkel. És tudom, hogy hova rakjam, hogy ne kelljen tartanom. Így. Mindjárt nézem, hogy mi látszik a kamerán. Igen. Gyönyörűen így bekenem. Így. Mindenhol vastagon. Add ide a kicsi kezecskédet, kis pipike. Így mi. És a melle ide fogok bekenni még egy kicsit a bőr alá. Így. Hogy ott is intenzívebb legyen. Így szépen. És akkor ez az oldala kész van. Most akkor megfordítom, és a másik felét is bekenem. Mindenhova juttatok, hogy szépen átvegye az ízeket. Lehet előre is bepácolni, de az igazság az, hogy én nem szoktam nagyon kigondolni előtte való nap, hogy mit főzök, hanem mindig az aktuális napon találom ki. Kicsit szeretek így improvizálgatni, és hát a videózásnál is úgy van, hogy nincsenek nagy terveim, ami éppen kijön, mert azt gondolom, hogy a legtöbb háziasszony úgy van vele, hogy majd ami kijön. Igen, tehát akkor tulajdonképpen ez kész van. Igen, akkor folytatva, akkor a csirke be lett kenve, és köretként csak zöldségek lesznek. Hát a színek miatt lesz sárgarépa hozzátéve, lesz benne kelbimbó és paprika. Na most ezeket egy picit megsózom, így, remélem, hogy látszik, és olívaolajjal leszórom, így mindent megszórok olívaolajjal, mert ezeknek is kell tudni sülniük, tehát nem csak úgy van, hogy hát nagyon így szépen mindent összekeverek, picit így, remélem, hogy látszik valami, így, tehát
összemaszatolom az olajjal, és akkor elkezdem pakolni. Úgy vegyesen. Úgy. És a krumplit is ugyanígy megfogom. A krumpli már meg van mosva, és csak félbe vágtam el, mert ezt is megsózom. Megolajozom ezt is, picit. Így. Összekenem, tehát összekeverem, és fokhagyma is van. Jó, és akkor abból is teszek így szépen változatosan. Ide-oda, mindenfele. Így. Ugye azért legyenek színek is, és paprika is. Így a fokhagyma is benne, és ezt a maradék olajat még ide rácsorgatom. Így. Oké. És akkor pici vizet öntök alá, nagyon keveset, egy fél deci vizet, és betakarom a fóliával. És megy a sütőbe. 45 perc főzés után, illetve sütés után levettem róla a tetejét, és megy vissza a sütőbe további sütés. Akkor másfél órányi fősülés után így néz ki a grillcsirke. Úgyhogy köszönöm, hogy megnézted a videót. Jó egészséget kívánok, vigyázz magadra, és örülnék, ha kipróbálnád a receptet.